Sziasztok! Ebben a mai videóban horror játékkal fogunk játszani. Itt van velem Kiwi. Sziasztok! Kiwi. Te tudsz sokat erre a játékra, mit kell csinálnunk? Na, Ugye várj, játszottam. itt vagyok. Na, fel kell venni a telefont, az az első. Aztán majd kell Csak pofán. skippelsz ki. Na, Mehetlen lassan. jó. És te felmész a gépre, itt lehet válaszolni. Nem lehet ketten felmenni. Akkor lejövök, azt válaszol, amit várja. Gyere le. Nem tudok kimenni belőle. Nincs is billentyűzet ezen a gépen. Meg egér se. Ez egy monitor. Több is ilyen. Ó, Várjál, van itt még egy. Jó. Ez mi? Smilers. Dimich 20. Az mi? Aztán Tesó, Várj, milyen gyere, low gyere, budget game ez? Az egy textúra darab. Az egy az egy lap. Na, Hát most erre Gyere. mit mondjak? most Hound, próbáld anyád! a gép. Az hogy néz ki, bolond? Ja. Mik vannak? Van valami szarember. Ne elolvad. Az... Jövőbeli folyosó. Oké, mindent elemezni kell. Azaz. Nehogy hamar meghalljunk. Jó. Az a legnagyobb beégés, mikor egyből meghalsz. Kell a content. Ha egyből Ha. meghalnánk, akkor Ha. az csak egy büdös nagy klik És már mi van ott? bait lenne. Gyere ide, öcsém. Boxoljuk Tesó, le. ezek már itt vannak, ez mi a tököm? Jó. Ez mi ott van? Aló. Tesó, nincs stamina bár, vagy mi van? Aló. Végtelen stamina. Tesó, zsákutca. Jó. Most. Ez ott mi? De ez mit csinál? De tudom, Kiwi, én mi a nem tököm értem. ez a szarjáték? Ez jó. De tesó, csak zsákutcák vannak Engem. ebben a szar Jöjjön. mappon. Level 2. Nem lehet Gyere. visszamenni a liftbe? Csuk már be. De ez itt safe. Jó. Oh. Hogy csattog. És hogy mész ki? Várjál egy kicsit. Amúgy ez mekkora Facebook metód. Szóval mikor ott néztem a képét, Az mi? az valami guruló összeolvadsz. Na szóval, amúgy ez olyan, mint a Facebook profilok, szóval amikor ott rányomtam erre a monstrumra, akkor sokkal jobbnak nézett ki. De amúgy meg egy nagyon szarul van megcsinálva. Michael Jacksonba csúszik előre. Gurul utána. Ne. Kiwi, segíts már! Ne. Haló! Ez Ó, sokat... mi Tesó, mindjárt meghalok, Kiwi. Ne. És amúgy ez mitől sebezett, hogy öttel neked Rád gurul? gurult, ne. Ne, 1 HP. De amúgy végtelen stamina van. Kiwi. Szóval igen. És mit kell csinálni? Semmivel nem lehet interaktálni. Még jön. Úgy van, kapd el a Kiwit. Jó. Pörgesd meg. Ki akarom brékelni a ventet, de nem megy. Tartsd fel, nehogy idehozd. Te ott a kutya. Nem lehet bemenni. Én bementem. Félfél, break. Ugye? Na jó van. Ez egy szar játék. Halló. Ez Haló. mi volt? Na, a lelkem kiszállt a testem, visszajött. De mit Mi kell van? csinálnod? Alper fail to survive. Valami van, hogy kiörölni kellett. Gyógyítani. És mit? Mivel és mit? Jó, menj rá Szóval a gép. nézd, most megmutatom. Ne arra a gépre. Láttad, hogy nézett ki az a szar darabka? Nem ez. De. Egy szák, mindjárt megkeresem. Mi annak a cuccnak a neve? Hound! Nézd már meg itt milyen jól néz ki. És hogy nézett ki a játékba? Imádom, mennyi map van ebben a játékba? És Hoppa, 3 gomb van a nem liften, És mindig a középsőt nyomjuk meg amúgy. És mik azok a kis fekete cuccok? Mi? Egy csomót kötekedhetnék, Aha. de én szerintem egy blokkot nem tudnák lerakni a Roblox Jó, stúdióban. választottam. Hát ez nem egy gardennek tűnik. Nem tudom te, hogy vagy vele. Itt mi? Hát... Kérdeztem, hogy melyiket válasz. Mondtam, hogy garden legyen. Ez mi?
Ja, ez a taskunk. Jézusom. Mi a Ezeket task? Mi a task? Mi? Repül rám valami! Jó, repül utánam a óriás bogár. Hol De vagy? valaki ide szart, és már lejek is rajta Az vannak. screeneld, de utána jön egy óriás bogár. Puszta kézzel kiklináltam. Tesó, az easy. Itt nincs is semmilyen mob, vagy MP. De itt van utánam 2 bogár. Azén a Ez nincs semmi szalkupacomon is mobban. volt. Mennyi jön? Haló, Ezt ki kell breakelni őket. Haló. Utána márom jön. És jó, utána mi jött? Vagy legalább 6. Dalig damage-ák, ezeket ki lehet tankolni. Invinci. Na, Hol a azért utolsó? már elég le. Utána hány megy? Utána libasorba mennek. Kéne feltakarítani. Engem ennél kétszer több üldözött. Velem is ez volt. Hol van? Keressük, fussunk oda. De ez itt campel, spawn campel. Adjad. Nyugi, elintézem. Imádom, nincs semmi mechanizmus, csak csúsznak előre. Jó, vagy kicsit csapkodnak a szárnyunkkal, de kicsit csúsznak előre. Tesó, valaki, jó, akkor te leszel az légy bétel. Bételt be az összeset? Jó. Bazd meg, már utána megint van rajtam van 8. Persze, Hol a utolsó? nem érdekel. Már Adjad tudja a a lakszívemet. Csébe, óvatlanul vettem a készt. Ó, zoomolok. Mi ez a zene? És ez Az kérdez. előbb hallottam valamit, de és lejjebb veszem, mert nem felcsesz. Place. Mi volt ez a hang? Jó, ennyi volt. Easy. GG. Easy, kivittük. Vissza van a játék, 100%. 100% DLC kifullozva. Ja. Akkor már ennyi volt. Most próbáljuk feléleszteni a csatornánkat, mert a kriptovalutás üzlet nem jött be. Na, Ez ki ez a random? nem tudom. Azért, hogy már ennyi volt.